Láttuk a Celestet. Luffy-ba gázt töltöttünk. Már megy a videó. Már megy, Dávid. Látod, bazd meg. No. Na, akkor figyeljétek a reakciót. Geci. Azt, hogy az autót ne égesd. Na, menj onnan, mert robban. Robbanni fog, vigyázzatok. Aludjál. Na tehát. Jó, az. Nem, de nem volt jó. Azot így már két. Messze volt a... Na jó, Akkor fázz már bele, buszi gyerek. Na most csend. Most fog. Most. Még nem fog robban ki. Amíg el nem... Egy. Most! Úgy fogyasztalba léptem. Anyád, az ilyen állat. Geci. Az már kifogyott.